Magyarországon maradó fehérgólyák nem szorulnak emberi segítségre, etetésre. Átteleltetésükre nincs szükség, hiszen alkalmazkodnak a környezeti változásokhoz. Kosarakat tesznek föl az oszlop tetejére, hogy megvédjék a madarakat abból a szempontból, hogy áramütés érje őket. És a fiatal kis gólyák sem kikerülnek, kilöpülnek először a fészekből, akkor jönnek ezek a problémák, hogy ez így előfordulhat és elpusztulnak a gólyák. Bonyhádon a tavalyi évben több új fészket építettek a madarak számára. Ezek mind olyan dolgok, hogy a madaraknak a érdekébe történik, és ez nagyon fontos dolog. Nyilvánvaló az, hogy a télen, amik itt marad, és azokat etetik az emberek, azok kis halakat szoktak neki dobálni, és nagyon emberhez szokott ezek a madarak, és ennek vannak olyan dolga is, mikor azt mondjuk, hogy itt marad egy madár, hogy próbálják azt az időt átvészelni, amikor ha enyhébb, és mondják itt a klímaváltozást, de hát ez, és ennek következtében ezek itt maradnak, de ez nem igazán így történik a gólyák esetében. A költöző madarak vándorlásaik során hosszú távolságokat tesznek meg, hogy eljussanak a táplálékban gazdag területekre, vagy kedvezőbb klímájú helyekre. A földrajzi tájékozódáshoz napfényt, csillagokat és a föld mágneses terét használják. Kora tavasszal először mondjuk a legjelentősebbek a bíbiszek jelennek meg vizes helyeken, ott a kis éles hangjukkal jelzik, hogy megjöttek, és itt a tavasz. Utána hát megjönnek a gólyák, és akkor még vannak, amik még nem jöttek meg, mint például a kakuk, vagy a népiesen sárgarigónak nevezett aranymálinkó, azok csak később érkeznek meg, vagy éppen a fülemülék, a nagy fülemüle. Tehát ezek mind olyan dolgok, hogy az érdekes a természetben, hogy így történik, és igazán, hogy ez hogy is alakul ki a természet során, ezekre nem tudnak pontos magyarázatot, hogy miért is szükséges az, mert miért nem maradhatnának ott, mert a tápláléka megvolna nekik, az időjárás is jobb, és mégis ide jönnek és ragaszkodnak ahhoz a régi költőhelyeikhez, amikor évezredek milliókkal ezelőtt már ezek a dolgok kialakultak. A füstifecske a nyílt vidék madara, mely főleg emberalkotta szerkezetekre építi fészkét, és szinte mindenütt elterjedt. Állományuk az elmúlt évtizedek alatt csökkent az istállók megszűnése miatt.